Az elmúlt napokban 20 kerületből érkezett bizonyító erejű okirat arról, hogy legalább 202 szavazókörben tévesen nyilvánították érvénytelenné az egyébként érvényes szavazatokat a vasárnapi választáson. Erről számolt be ma Vitézy Dávid. A politikus ezért a szavazatok újraszámlálását kezdeményezi. Elemzők szerint a fővárosi közgyűlésben érdekes szövetségek köttethetnek. A témát Barna folytatja. Nagyon szépen köszönöm, Palóc Andrea vendégem, a Századvég Közilleti Tudás Központ vezető elemző. Jó estét kívánok! Üdvözlöm, köszöntöm a nézőket! Hát igen, ugye én megnéztem, hogy 2019-ben 8388 érvénytelen szavazat volt a választásom, 14-ben 11563, és most 24592. Ez az egyik, ami gyanús, ugye az a gyanús, ami nem gyanús, ahogy pedig Hán Erszás mondta, de a választási eljárásról szóló törvény azt mondja, hogy a kézikönyv, hogy ki kell húzni azt a jelöltnek a nevét, aki visszalépett, nem indul. Azt viszont nem részletez, hogy hogyan. De aztán megtörtént ezt, mert aki kisatírozta a filctollal, már ugye a bizottság, igen, a szavazatszámláló bizottság. Van, aki csak áthúzta egy rotringa. Na most a kettő között ugye láthatóságban különbség van, ebbe kapaszkodnának vele? Egyrészt. Szerintem, és nem szeretném, hogy elmenjen a beszélgetésünk sem azért, mert nem vagyok jogász, sem azért, mert ez nem csak, szóval tisztán kell látnunk, ez nem csak egy technikai kérdés, hanem egy politikai kérdés is, mert hogy azért mégiscsak arról van szó, hogy ahogy ön is fogalmazott, 24 ezernél több érvénytelen szavazat van, mégis 400-nál kevesebb a különbség a két esélyes jelölt között. 324. 324 a pontos szám, szóval ebből a szempontból azért ez egy rendkívüli kicsi különbség, és egy rendkívül nagy arányú érvénytelen szavazatszám. És ha ezt a kettőt összerakjuk, és különösen, hogyha figyelmel követte valaki a mai tájékoztatóját Vitézy Dávidnak, ő arra is kitért részletesen, hogy vannak olyan, mondjuk úgy, anomáliák, hogy bizonyos kerületekben, példaként említette a negyedik, illetve a hetedik kerületet, ebben a két kerületben kiugróan magas volt az érvénytelen szavazatok aránya, az átlagos érvénytelen szavazat többszöröse volt itt az érvénytelenek aránya. Ez sem tűnik teljesen magától értetődőnek, itt is lehet, hogy akár adott esetben ilyen hiba történt. És azért fogalmazok így, hogy persze fontos a technikai részlet, amire ön is utalt, hogy akkor kit hogy húztak ki, meg hogy nem. Mert a vége mégiscsak az, hogy úgy kell megteremteni ilyenkor a lehetőségét a szavazásnak, hogy a választói akarat érvényesüljön egyfelől, másodfelől pedig, ami a budapesti érdek általánosan, hogy biztos legitimációja legyen valakinek. Na most, ha ekkora a különbség, mert hogy ennyire kevés, ez csak pár ház több itt Budapesten összességében, akkor érezzük, hogy maga a legitimáció, amivel most ugye próbál Karácsony Gergely hát azóta naponta kommunikálni, hogy ő ezt már megnyerte, hát az mondjuk úgy, hogy igencsak billeg, amikor nem szeretjük azt, amikor ennyire bizonytalan a helyzet. Azt gondolom, hogy minden budapesti érdeke, aki így szavazott, hogy az ügy végére pont kerüljön, és ez a sok érvénytelen szavazat talán ne okozzon olyan gyanút, hogy adott esetben itt visszaélés történhetett. Igen, mert hogy ugye a legitimációt egy Bimláz Ágoston a Nézőpont Intézet elemzője is szóvá tette, hogy ez Karácsony Gergelynek is érdeke, hogy tiszta lappal induljon. A beadványokban egy kettősségre, nem akarok jogászkodni, mert én az vagyok, de nem akarok most ebbe belemenni, majd eldöntik a illetékesek. Ugyanis a Nemzeti Választási Iroda a kézikönyvében azt szerepel, idézem, hogy a kiesett jelöltre adott szavazat érvénytelen, ugyanakkor a Fővárosi Választási Bizottság a választás délutánján, 9-én délután kiadott egy ezzel némileg ellentétes állásfoglalást, pontosabban másfélét, amely szerint, idézem, ha a kiesett jelöltre leadott szavazat érvénytelen ugyan, de azon kívül más főpolgármester jelöltre adott szabályos szavazat is található, akkor a másik jelöltre leadott szabazat érvényesnek minősül. Valószínűleg ezt feltételezik egyébként Vitézy Dávidék, hogy néhány szavazókörben nem értelmezhették ezt megfelelően, mondom, ez feltevés, ezt, hogy nem tudták, hogy most akkor melyiket vegyék. És lehetséges, hogy sokan szavaztak Szent Király Alexandrára, majd eszükbe jutott, hogy hoppá, hát ő már vissza, mert keresztül is van húzva, de nem látta, hogy fél már. És akkor csak szavaztak a Vitézyre, vagy Karácsonyra. Mert akkor ennek alapján, ugye ENC az állásfoglalás alapján érvényes szavazatnak kell tekinteni, és lehet, hogy néhányat, vagy többet is, 10-20, nem tudom, érvénytelennél nyilvánítottak. Ugye ezt foglalnám össze, Diói, vagy ezzel fordultak most a hatóságok. És itt az a fontos szerintem, hogy politikai szempontból, meg a választók felől közelítve mégiscsak az a legfontosabb, hogy a választói akarat érvényesüljön, és hogyha egy választó adott esetben ezért először hibázik,
hibázott önhibáján kívül, mert nem volt egyértelmű számára azon a lapon az a mondjuk úgy, hogy áthúzás vagy érvénytelenítés a Fidesz-KDNP korábbi főpolgármester jelöltjére vonatkozóan, akkor azt gondolom, hogy igenis az egy jogos felvetés, hogy hát az nem lehet, hogy ennyi embernek a szavazata vagy a választói akarata az figyelmen kívül kerüljön. Szerintem a legfontosabb itt mégiscsak az, hogy ezeket vizsgálják fölül, és az esetben ennek az ügynek a végére viszonylag rövid időn belül, hogyha lehet, akkor pont kerüljön. Szerintem egyikünk sem, és a fővárosban élők sem szeretnék, nem csak a jelöltek, úgy általában a választók, szerintem még sokkal fontosabb, hogy hogy érzik magukat ebben, mint a két jelölt, nekik el kell viselniük, hát mégis a politikusnak indultak az ilyen bizonytalan időket. De a fővárosiban élőknek nem szabad, hogy egy bizonytalan nyaruk legyen a tekintetben, hogy ősztől ki lesz az új főpolgármester, szerintem nagyon hamar ennek az ügynek a végére pont kell kerüljön. Ugye határidők vannak, holnapig lehetett volna beadni ezt, amit ma megtettek a Vitézi Dávid, díjik a csapat, és ugye itt 3 nap van ennek a elbírálására. Pont nem jogászkodunk többet, hanem inkább az önmesdjén haladnánk tovább, hogy azt mondta a Vitézi Dávid, hogy bármi lesz is az eredmény ennek a vizsgálatnak. Ha csak egy szavazattal is nyer a Karácsony Gergely, tiszteletben fogja tartani, és gratulál nekik. Ezt a Karácsony Gergely nyilvánosan még nem hallom, hogy megtette volna. Lehet, hogy szűk körben elmondta, de én nem hallottam. Ön hallotta? A kérdésében fogalmazott egyik rész, vagy észrevétel az az, hogy hát nyilvánvalóan úriemberként így kell viselkedni, tehát hogyha valaki még egy újraszámlálás után szólott esetben azt látja, hogy a másik felülkerekedett, akkor ez egy férfias küzdelem volt, kemény volt, így alakult, tudomásul kell venni. Szerintem politikában nem csak győzni kell tudni, veszíteni is, az egy nagyon komoly erény. Az, hogy amire ön is utal, hogy a főpolgármester erre nem utalt többször, hogy adott esetben ezt tiszteletben tartana, hát nyilván az a saját döntése, most erről meglátta a véleménye bárkinek, hogy ez mennyiben... Hamarosan megtudjuk. Hamarosan megtudjuk, és szerintem az lesz itt igazán a fontos, hogy élesben, hogyha itt valóban az újraszámlásra sor kerül, és esetleg adott esetben ez módosít valamit az arányokon, még egyszer hangsúlyozom, 2 háztömnyi, attól függ persze, hogy milyen lakóközösségről beszélünk, de 1-2 háztömnyi szavazat különbségről beszélünk, tehát nagyon könnyen billeghet, visszaemlékeznek rá a nézők is, egész éjszaka fejfej mellett haladt a két jelölt, és nagyon sokáig az egyik, majd aztán a másik vezetett, az egész olyan volt, mint egy sprintfutamnak a célfotója. Fontos, hogy a törvény azt mondja, hogy az, hogy egy kicsi a szavazat különbség, ez alapján nem ad lehetőséget az újraszámlálásra. De amit az előbb beszéltünk, hogy esetleg másképp értelmezték egy szavazat érvénytelenségét, az már valószínűleg igen. Következő talán az utolsó csapás még, hogy a fővárosi közgyűlésben, ha annak az összetételét megnézzük, bárki legyen is a főpolgármester, milyen helyzetbe hozható Kemindió. Az a majd magát? Mennyire lesz könnyű, vagy nehéz? Kemindió, most azt látjuk, és ebben talán volt egy elemzői konszenzus, magam is számos műsorban már a választósokat megelőzően arról beszéltem, hogy az igazán izgalmas például az lehet a fővárosban, hogy hogyan alakul majd a közgyűlés, mert hogy azt lehetett vélelmezni, és a gyakorlat, vagy az élet is most azt mutatja, hogy senkinek nincs önállóan többsége. Tehát bárki lesz a főpolgármester, annak konszenzusra kell jutnia, legalább 2 nagyobb, de akár 3, ki tudja, a frakcióval, vagy hát politikai erővel, mert ugye azt látjuk, hogy nem eldöntött a küzdelem, ugye fejfej mellett vannak az egyik legnagyobb frakcióval, éppen a kormánypártok rendelkeznek, a másik legnagyobb frakcióval, vagy holt versenyben első a Magyar Péterék, de mellettük ott látjuk, hogy ott van a Vitéz Dávid csapata, és a DK is. Nagyon érdekes lesz ez a küzdelem, szerintem elképesztően izgalmas napok, hetek várnak ránk. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm a meghívást.